Sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket, ma a szumó lesz a sportágunk. Elekes Enikő az egyik vendégünk, aki kadett világ- és Európa-bajnok birkózó, és emellett 4-szeres utánpótlás Európa-bajnok szumóban. Ancsin László a másik vendégünk, aki a Magyar Szumó Szakszövetség elnöke. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek hozzánk. Enikő, neked gratulálok az eredményekhez. Csak az idén utánpótlásban 3 EB-t nyertél szumóban, korábban pedig még egyet az utánpótlásban, és emellett a birkózásban is nagyszerű sikereid vannak. Gyanítom, hogy a birkózással kezdtél, ugye? Igen, nekem édesapám ugyanúgy birkózó volt olimpikon, és ezáltal terelődtem én is erre az útra, hogy birkózzak, majd később Várj, mi tetszett meg először benne? Hát a birkózás egy nagyon jó feszültséglevezető sport, és Sok volt benned a feszültség kiskorodban? nem, de ettől függetlenül egy gyönyörű sport, és tényleg egyik legszebb, hanem a legszebb sportnak tartom. A versenyeket vagy az edzéseket szereted jobban? Mindenféleképp az edzéseket. Tényleg? A versenyek mindig nagyon stresszesen telnek, és mindig mindenki megpróbálja a legtöbbet beleadni, ezáltal sokkal jobban szeretem, ha bár hosszabb, de nyugodtabb edzéseket. És milyen jellegű edzéseket szeretsz? Én mindenféleképp a birkózó edzéseket, mert van erőnléti edzésünk, futóedzésünk, de mindig is jobban szerettem azt az edzést, ahol tényleg azzal foglalkozhatok, amiért én ott vagyok. És hogy jött a szumó a képbe? A szumó úgy jött a képbe, hogy én Kalocsán kezdtem a birkózást, mivel nem volt annyi ellenfelem már, és annyi lehetőségem, én felkerültem Pestre, és Pesten a Kőbányához igazoltam, és ott a Péteri András, az edzőm, ő szumóval is foglalkozott, és ezáltal ő megismertette és megszerettette velem ezt a sportot. Ugye nagyon sok birkózó elkezdte ezt a sportágat, a szumót. Mennyire egyértelmű az, hogy a birkózóknak ez a sportág ennyire be tud jönni? Hát azért eléggé közel áll a két sportág egymáshoz. Gondoljunk csak arra, hogy a grundbirkózás, amelyik egy magyar találmány végül is, az szinte egy az egybe szumó, és hát ezzel nagyon sok birkózó egyébként grundbirkózó volt kiskorában, úgyhogy azt hiszem, hogy ha valaki azon gondolkodik, mint ahogy én is egyébként, amikor befejeztem a birkózó pályafutásomat, azon gondolkodtam, hogy mit fogok én csinálni ezután, mert még éreztem magamba annyit, hogy sportoljak, de hát vitorlázni vagy egyéb más sportot akkor nem akartam már elkezdeni, és pont jöttek a szumósok, na mondom, ez kapóra jött és beálltam, hiszen itt már nem kell annyira kondicionálisan toppon lenni, hiszen pár másodperc alatt véget érnek a meccsek, úgyhogy úgy gondoltam, hogy itt még van kifutásom, és valóban jó pár évet tudtam még szumózni, ugyanígy vannak szerintem mások is ezzel. Valaha, amikor én abba hagytam a magasugrást, azt gondoltam, hogy szumózni fogok, mert hogy ott annyit tehetek majd, amennyit csak akarok szemben azzal, ami addig volt. De téged elnézve ez az elméletem teljesen megdőlt, mert hogy ezek szerint nem ez a lényeg, hogy valaki nagy darab legyen ebben a sportágban. Hát a szumó ugyanúgy, mint bármelyik, mint például a birkózás, súlycsoportok vannak és korosztályok. Annyiban különbözik csak a szumó, hogy van egy open kategória, ahol súlycsoporttól függetlenül bárki elindulhat. Tehát akkor még van esélyem erre a dologra. Mi az, ami a legfőbb különbség a két sportág között, ami mondjuk neked esetleg a legnagyobb nehézséget okozta, és mi az, ami nagyon hasonló? Hát ami a legnagyobb különbség, hogy egy menet az jóval rövidebb, mint a birkózásban. Hogyha a birkózást egy teljes hosszában nézzük, az 2x3 perc, a szumóban meg akár pár másodperc is lehet egy meccs. Ez a te állóképességeddel kifejezetten előnyös akkor. Igen. És mi az, ami a leginkább hasonló? Hát ugyanúgy egy kombatsport, meg ugyanúgy a két ember egymásnak feszülve próbálja a másikat legyűrni. A szabályokat megtanulni az pikpak ment? Hát nem egészen számomra, mert én birkózásban is a lányoknál csak szabadfogás van, és ott az a lényeg, hogy lábat fogjunk. És én nagyon szerettem ezt gyakorolni, és a szumóba is mindig letérdeltem, mikor bármilyen fogást végre akartam hajtani, csak szumóba az egyenlő azzal, hogy kikaptunk. Akkor volt egy-két olyan alkalom, amikor nem sikerült a versenye miatt, de aztán nagyon hamar belejöttél, mert hogy nagyon hamar megjött az első siker. Igen, hát itt inkább
Az volt a baj, hogy nem volt semmi versenytapasztalatom, meg nagyon készülni se tudtam az edzésekkel a szumóra, mert én birkóztam teljes erővel, napi 2-szer is volt edzésem, és nem bírtam beiktatni még egy szumó specifikus edzést. Milyen sikereink vannak a szumóban, Enikő sikereink kívül? Hogy állunk most? Én azt gondolom, hogy nagyon jól, akár utánpótlás szinten, akár a késői utánpótlás, ez az U21, U23-as korosztályokban rengeteg érmet hozunk, és azt gondolom, hogy illetve pontosan az elmúlt ebben az évben az Európa-bajnokságokon, ahol részt vettünk, a csapat pontszámban a dobogósok voltunk, tehát én azt gondolom, hogy tényleg vagy az ukránok, vagy a lengyelek mögött dobogón végeztünk. Itt a felnőtt kor az, ami nálunk nehéz. Most egyébként volt több bronzérmünk az Európa-bajnokságon, illetve a világjátékokon 7. és 8. helyet sikerült szereznünk, de hát ugye mivel ez egy amatőr sport, azért 23 éves korra majdnem mindenki valamilyen szakmában elkezd dolgozni, és egyre kevesebb ideje marad a versenysportra, ezért nagyon nehéz itt tartani a fiatal sportolókat, hogy akkor végversenyezzék a korosztályt, és akár 30-35 éves korukig versenyezzek. Bár jó lenne, mert nagyon sokan tényleg annyira tehetségesek és ügyesek, hogy biztos, hogy kijönne belőlük a nagy eredmény, tehát egy világbajnoki cím, vagy egy világjátékok cím. Mennyire fontos a sportdiplomácia, mert hogy te az Európai Szövetség alelnöke vagy, és gondolom, hogy azért ezáltal egy kicsit néha talán jobban sikerül érdekeket érvényesíteni. Ez mennyire fontos? Miben lehet ezzel előrelépni? Hát én mindenképpen fontosnak tartom, hogy jelen legyünk Magyarország szempontjából az Európai Szövetségbe, és örültem, amikor felkértek végül is, és ennek most már 7-8 éve és másodszor is megválasztottak alelnöknek, így egyébként a pénzügyekért felelek, tehát a költségvetésért, de egyébként konkrétan versenyszituációban is volt olyan, hogy egy szabálytalan fogással verte meg az egyik bulgár versenyző a magyar versenyzőt, és nyilván számított az, hogy az alelnök nem tetszését fejezte ki ez ügyben, és gyakorlatilag kizárták a versenyből, jogosan egyébként a bulgár versenyzőt. Hát ezzel sajnos nem lettünk jobb helyzetben, mert lesérült a mi fiunk, de azért mégis azt gondolom, hogy ez ilyen apróságok a sportolók szempontjából nagyon fontosak. Enikő, neked mi a terved egyik, illetve másik sportággal? Hát mind a kettőben egyenlőre rövidtávú céljaim vannak. A birkózásban a jövő évet a lehető legjobbra szeretném megcsinálni, mint Európa és mint világbajnokságon. Ez most már felnőtt lesz, vagy még mindig utánpótlás? Ez junior korosztály lesz, én még a junior korosztályban vagyok 2 évig. A szumóba pedig azért nem tudok annyira előre tervezni, mert nekem az első számú a birkózás, és a birkózáshoz igazítom a szumót. Most a Kimbán képződsz, ami a birkózást illeti, de azért édesapáddal is tudod tartani a kapcsolatot, mert hogy találkoztok minden héten, és egy kicsit ő is segít abban, hogy a fejlődésed töretlen legyen. Mennyire könnyű összehangolni mindezt? Úgy családilag, mint ahogy szakmailag is. Hát eleinte nem volt annyira egyszerű, de mivel segítenek minket, a lehető legjobbat szeretnék nekünk megadni, mint sportban, mint magánéletileg, ezért egyre könnyebb ezt összehangolni. Mennyire jellemző az, hogy a birkózóknak egyre inkább van kedve ahhoz, hogy a szumóban is kipróbálják magukat, vagy esetleg más sportágak képviselői is elinduljanak e felé? Sokan kipróbálják egyébként, tehát hosszabb, rövidebb ideig maradnak. Általában azért, tehát el lehet képzelni azt, hogy valaki, birkózásban iszonyatos nagy a konkurencia harc, akár itthon is. És ugye az az ember, aki ott van a válogatott mellett, második, harmadik ember végigcsinálja ugyanazt a munkát éveken keresztül, és nem tud utazni, hiszen egy ember utazhat olimpiai sportágban. Itt viszont szumóban akár 2 ember is utazhat, és azért megvan az az élménye, hogy elindulhat EB-n, VB-n, világjátékokon, érmeket szerezhet, tehát van sikerélménye, és amellett ugye a világjátékok mellé az állam már elég szép pénzt is fizet, tehát az olimpiai
jutalomnak a felét kapja egy világjátékok győztes sportoló, úgyhogy ez azért elég vonzó, és itt tartja egyébként a sportág mellett azokat is, akik már kifutóban vannak mondjuk a birkózásból, de itt tudja tartani a szumó őket még a sportág mellett, és jó felkészítő emberek birkózásba. Hát akkor én azt kívánom nektek, hogy a sportág továbbra is fejlődjön töretlenül, különösen, hogyha az utánpótlásban ilyen sikerek vannak, akkor reméljük, ezt sikerül a felnőttbe is átvinni. Enikő, neked meg azt kívánom, hogy teljesüljenek az álmaid ne csak rövid távon, hanem majd hosszú távon is, akár mind a két sportágban. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen. A kedves nézőknek pedig köszönjük szépen a figyelmet, viszontlátásra!